Szóval a mai videóra beszereztem az internet egyik legritkább és legfurcsább ételeit meg rákcsáit, és a mai videóban az a cél, hogy megkóstolom, és egy tier listet szeretnék csinálni belőlük, ahol nyilván az S betű tetején lesz, azaz a szupert jelképezni, és az F az alján, ami a fail. Oké, lehet, hogy találkoztál már párral, de megpróbáltam összeszedni olyan ételeket, amiket én személy szerint ritkának gondolok, és egy kivételével sosem kóstoltam. Úgyhogy kezdjük is el ezzel a sárkányféle gyümölccsel. A neve így hangzik, hogy Peter Heyer. Ez az egyetlen darab 47 lejembe került, és alig van 100 g, szóval 1 kiló akár több 10 000 forint is lehet. fun fact az üzletben, és ebből csak 3 darab volt, és nézzük, hogy mit tartalmaz. 40 lejjel. Azt hiszem meghalt. Igen! Mivel ritkán szállítják ide Dél-Mexikóból, vagy Kína és Tájföld egyes részeiről, szóval egy kicsit keszekusza is honnan is származik a sárkánygyümölcs. Te jó ég, mi a... Esküszöm, én egyáltalán nem ilyen kinézetre számítottam, de hát na, azért vagyunk itt, hogy teszteljük le, kóstoljuk meg!